Úgy találkánk vízjele, zápor lesz, vagy égtüze. Az, hogy a tánc véget ér, és győz vagy bukik a vezér. Mielőtt leszáll az éj. Ó, a pusztán legyettek. Szép a rút és rút a szél. Sic! Bocsogva ködbe, szét! Soha így szép sútlapot. Messzire van még Forrest. Ezek a torzomból viharbert alatt. Alig a földlakói pedig a földön állnak. Olyasmik vagytok, amit meg lehet kérdezni? Talán értik, amit mondok. Cserepes ujját aszott ajkára teszi mind. Leginkább még nők lehettek. De formátok gyanúra cáfol. Kik vagytok? Beszéltek? Üdv néked, Macbeth, Glamisztánya. Üdv néked, Macbeth, Cawdor tánya, üdv! Üdv, Macbeth, végül király leszel. Mit riadozol, ami oly szépen hangzik? Az igazság nevében. Káprázat vagytok, vagy rém, vagy amit külsőtök mutatnak. Társamat valódi rangján, és birtoks királyi remény nagy jóslatával üdvözlitek, és elém egy szavatok sincs. Valóban beláttok az idővetésébe, hogy mely mag nős, és melyik hull. Szóljatok hozzám, itt kegyetek nem vonz, és átkotok nem riasz. Kisebb leszel, mint Macbeth, és nagyobb. Nem oly szerencsés, mégis boldogabb. Királyokat nemzel, már nem vagy az. Üdv nektek, Macbeth és Banquo. Üdv, Banquo és Macbeth. Üdv. Várjatok még, homályos szónokok. Színen meghalt, így Glamisztánya lettem, de Cawdor hogyan? Cawdor tánya él, sora jól megy, és hogy király legyek, épp úgy túl van a hihetőn akár az, hogy Cawdor tánya. Mondjátok, honnan csodás híretek? Felej, kényszerítlek. A föld bugyborog néha, mint a víz. Ezek kis buborékok. Hová lettek? A levegőbe. Köttestük akár a lehellett. Átolvadt a szélbe. Kár. Csak ugyanitt volt, amiről beszéltünk? Vagy valami bolond gyökeret ettünk? Mely rabul ejti az észt? Királyok apja. És te magad király? Cawdor tánya. Így mondták, ugye? Így bizony. Szóról szóra. Ez a szellemvilág intelen. Se jó nem lehet, se rossz, mert ha rossz, igaz kezdettel, miért előlegezni a sikeremet? Cawdor tánya vagyok, s ha jó, miért száll meg oly szörnyű sugallat, hogy iszonyodó hajam az égnek áll, és nyugodt szívem a bordámat veri, ahogy nem szoktam. Valóság sosem riaszt úgy, mint a képzelt borzadály. Még csak kísért a gyilkosság, s már is úgy rázza világomat, hogy erőmet elszívja a képzelet, s már csak az van, ami nincs. Ha tróra szánt, emeljen rá a sors, én semmit sem teszek. Jöjjön, aminek kell. A legszörnyűbb nap is lefut egyszer. A győzelem napján álltak utamba, és föltétlen bizonyítékom van rá, hogy tudásuk több, mint emberi. Ahogy vágytól égve tovább akartam kérdezősködni, szétfoszlottak és belevesztek a levegőbe. Még elragadtatva álltam a csodálkozástól, mikor követek jöttek a királytól, és úgy üdvözöltek, mint Cawdor tányát.
Előzetesen ezzel a címmel köszöntöttek ezek a vészbanyák is, majd a távolabbi jövendőre utaltak azzal, hogy üdv a leendő királynak. Úgy gondoltam, jó lesz, ha beszámolok erről dicsőségemért, és osztályosan másképp megfosztanom az öröm ráadásul részétől a tájékozatlanság. Nem tudod, milyen nagyságot ígértek nekem. Zárd ezt szívedbe és ég fel. Glamis vagy és Cawdor. És mindez leszel, amit vársz. Csak a természeted aggaszt. Túl sok benne a jóság teljesen, hogy egyenes célra törj. Ha lennél hatalmas becsvágyat sem hiányzik, de hiányzik a kellő gonoszság. Amit szeretnél, tisztán szeretnéd, hogy ne hamisan játsz, de azért úgy nyerj. Vonz nagy glamiszom, ami rád szól, hogy így tégy, ha akarsz. És amit bizony jobban félsz elkövetni, mint meg nem tenni kívánsz. Jöjj át! Hadd töltöm föledbe lelkem, s nyelvem hadd korbácsolja vissza mindazt, ami elzár az aranykarikától, melyen sors, és túlvilági segítség már szinte megkoronázott. Miért jött? Ma éjjel itt lesz a király. Holland vagy? Nincs vele az urad? Biztosan üzent volna, hogy készüljek fogadni. Bocsánat, nem tévedek. Jön a tán is. Egyik bajtársam, aki megelőzte, agyonhajszoltan ennyit is alig bírt kilihegni. Vedd gondodban, nagy hírt hozott. Maga a holló is reket, mely falaim közé károgja Tanken végzetes útját. Szellemek, ti gyilkos eszmék szítói, írtsátok ki bennem a nőt. Töltsetek túl csordulni ádász kegyetlenséggel. Tagadjon a vérem, tömjétek el a lelki furdalás minden rését, hogy rám ne törjön a természetes kétség, s alkut ne kezdjen a terves tett köztem. Szörnynév, szívtam ellem tehét epének, bárhol lesker is testelen gyirkod a rontással. Jaj, sűrű éjszaka pokolfüstbe öltöz, hogy késem vakon döfjön, s a homályon belesve rám ne rivaljon az ég, hogy vissza, vissza. Drága szívem. Glamis, hősi Cawdor, és még nagyobb a jóslat ígéretében. Amit írtál, túlrepült velem a gyanútlan már, és én már a jövőt érzem a pillanatban. Duncan ma idejön. És mikor megy el? Úgy tervezi. Sose lássa nap azt a holnapot. Talán az arcod könyv. Furcsákat olvas belőle az. Csalni a világot, légy, mint a világ. Kezed szemed incsen feléje. Lásson ártatlan virágnak, s légy a kígyó alatta. Aki jön, azt el kell látnunk. Hagyd a végrehajtást a mai nagy művétére. A szélvévőt, ez az észüli, ez királyi trónt és hatalmat szerez. Majd megbeszéljük. Légy erős, nyugodt. Gyanút kelt az arca, megváltozott, a többit bízd rám. Ornunk. Mondj, halad, hogy terhelünk. Ha kétszer megkettőznénk minden szolgálatunkat, akkor is szegény és árva tett maradna a sok mély és nagy kegyhez mérve, mellyel felséged elhalmoz. A régi is új méltóságért, mely azt tetőzi. Vedd hálás imánkat. Hol van Cawdor tánya? Ma erre hozott szálunk. Híveid övéiket magukat, amiük van, számodra tartják számos, amit adnak, csak visszaadják.
Megvan. Szeretném, hogy hamar meglegyen. A halál hálót vethetne a továbbiakra, és kifogna a sikert. Ha egy döfés volna minden, és mindennek vége, itt, csak itt, ezen a múló zátonyon, bánnám a túlvilágot. De ilyenkor már itt elér a bíró. Alig adtuk a véres leckét, rögtön visszavág a tanítóra. A szigorú kezű igazság. Velünk itatja ki a méregborat. Őt itt 2 jog őrzi. Először, hogy rokonom és uram. 2 nagy tilalom, aztán ő a vendég. El kellene zárnom előle a gyilkost. Nem, hogy magam fenjek rá kést. Meg aztán ez a Duncan olyan szelíd király volt. Tisztében oly hű, hogy erényei trombita nyelvű angyalok gyanánt zúgnának vad bosszút egy gyilkosára, s a részvét, mint viharon vágtató csupasz gyermek, vagy mint a láthatatlan levegő hátán egy égi kerub. Mindenkinek szemébe kürtöli a kasztettet, hogy könyvbe full a szél. És a tervemet se sarkantyúzza más, mint a becsvágy, mely túl nagyot ugrik és átbukik a nyergen. A vacsorának mindjárt vége lesz. Miért jöttél ki? Keresett? Hát nem tudod. Ne menjünk tovább ebben a dologban. A minap is kitüntetett. Arany megbecsüléssel vesz körül a nép, friss ragyogását mutogatni kell, nem elherdálni. Részeg volt a remény, amibe öltöztél? Aludt az ótas, most sápadtan és zölden riad arra, amit oly bátran kezdett. Ezután ennyibe veszem a szerelmed is. Hát félsz az lenni tettben s akaratban, ami vágyban vagy. Kéne, amit az élet díszének ítélsz, mégis úgy élsz, hogy pipogyának ítéled magad, és félekkel felelsz az ízlenékre, mint macska a mesében. Elég, merek annyit, amennyit férfi merhet, aki többet mer, nem ember! Ilyen szöntáradt át veled elém a terved. Addig voltál ember, míg merni tudtad, s ha több lennél, mint voltál, a siker férfinak is erene. Idő nem kedvezett. Te dacoltál velük. Most önként kínálkoznak, s íme megfutsz a kegyük elől. Szoptattam. Tudom, mi édes a csecsemő az anyakebelén, de bárhogy nevetne rám, én kitépném fogatlan szájából a mellemet, s agyát szétzúznám, ha úgy megfogadtam volna, mint te ezt. És ha baj lesz? Ha baj lesz! Feszítsd végsőkig bátorságot, írács, nem lesz baj. Ha majd Duncan elaludt, amire hamar ráveszi a napsok fáradalma, fűszeres borommal úgy leterítem a 2 kamarását, hogy eszük őre az emlékezés. Puszta gőz lesz, agyuk tartálya csak üres lombik. Ha majd elházva, disznóálmokban félholtan fötrengenek. A végtelen Duncannel te meg én mit nem tehetünk, és mit nem foghatunk részek tisztjeire. A nagy ölés gyanúja rájuk szakad. Csak fiút szülj, a te fékezhetetlen anyagod, csak férfit teremet. Bevérezzük a 2 alvót a szobában, és az őtőröket használjuk, és nem lesz biztos, hogy ők tették. Mást hinni is kimerne, ha majd jajveszékelni kezdünk a halott fel. Minden porcikám fölajzottan készül a szörnyűtetre. Menj, mosolyogj. Tervünket takart el. Hazug szív sikeréhez hazug arc kell. Boszorkáinkról álmodtam az éjjel. Neked részben igazat mondtak. Rájuk se gondolok. Mindamellett egy szabad órán beszélhetünk az ügyről, ha van kedved rá. Parancsolj velem. Ha egyetértünk és érik a dolog, megnő majd a becsületed. Ha nem fogy, míg növelni igyekszem. De megmaradsz szíven tiszta hűsége a királyhoz. Csak utasíts. Addig is. Jó nyugodalmat. Köszönöm, szőr. Nyugodj te is. Tőr az, amit ott látok. Markolattal kínálja magát. Jöjj. Hadd kapjalak el. Nem sikerült.
üres képzelődés, melyet a tüzes agyfelhő vetít ki. Te is itt ragyogsz, oly kézzelfoghatóan, mint ez, melyet kirántok, oda mutatsz, ahova megyek, és amit ragadtam, épp olyan a fegyver. Szemem a többi érzék betege, vagy mindegyiknél különb. Egyre látlak, s vért izzad a markolatos a penkéd, mely előbb még tiszta volt, nem lehet. Nem lehet, csak a véres munka szoktatja magához a szememet. Most halotta hever a félföld, és rémképek gyötrik a függönyös álmot. Boszorkahad áldoz a sápad Hekaténak, s a csontvász halál, melyet fölvert óra üvöltő őre. A farkas lopakodik így Tarquinius rabló lépteivel, megy kísértetként célja felé. Te sötét föld, ne halt, hol jár a lábam, mert még a köveid is kifecsegik, és megtörik az éj néma iszonyát. De ő csak él, míg fenyegetem, ó, a tett tüzére jeget fúj a szó. Megyek, és megvan, a csengő tetre hív. Ne haltam, Ken, a hang, mely ide kongott, az eget nyitja eléd, vagy a poklot. Ami mámoruk volt, nekem erőt ad, s tüzetni őket kioltotta. Psst. Csend. Csak a kuvik, a gyászos őrzik volt a szörnyű jó éjszakát. Csend. Már bent van, az ajtók nyitva. Tisztét gúnyolva horkol a két részeg. Megfűszereztem az italukat, hogy élet és halálverseny most értük. Mi az? Ki van itt? Jaj, fölébredtek, és semmi sem történt. Csak a merénylet árthat, nem a tett. Csend, töreiket oda készítettem, meg kellett látnia, ha nem olyan, mint alvó apám volt, én szúrom le. Férjem! Elvégeztem. Hallottál valamit? Csak kuvik szólt és tücsökcépelés. Te nem szóltál? Mikor? Most. Ott lejöttem. Akkor. Ki alszik itt a szomszédban? Donálom. Siralmas látvány. Miért ne légy bolond? Miért volna siralmas? Az egyik alvó nevetett. A másik gyilkost kiáltott, fölriadtak, ott álltam, hallgattam. Imádkoztak, és tovább aludtak. Persze, hiszen Aztán megint ég irgalmaz, és egy ámen, mint hogy látnák hóhér kezemet. És én nem tudtam a rémült irgalomra egy áment felelni. Ne vedd úgy szívedre. De miért nem tudtam kisírni egy áment? Én szorultam rá, én az irgalomra, és a szó a torkomon akadt. Ilyesmin kár rágódni, mert bele... És úgy rém lett egy hangkiált. Ne aludj! Bagvet öli az álmot. Az álmot, a tiszta álmot, mely a gondot kibogozza. Napi halál, dúlt szív, balzsam, a búsrovat fürdeje. Második fogásunk, a főtáplálónk az élet asztalán. Hogy? Ne aludj! Zúgott át a hangázon! Glemis! Megölte az álmot! Soha nem alszik többé Káldor! Soha Macbeth! Ki kiáltott így? Ne roncs büszketánom nemes erődet ilyen beteges gondolkozásra. Hozz egy kis vizet, s mosd le kezedről eszennyestem. Miért hoztad magaddal a tőlőket? Bent van a helyük. Vidd vissza, s kend be vérrel azt a két alvót. Nem megyek be többet. Tettem egy szörnyű elgondolni, és még egyszer látni. Nem. Gyöngel élek. Add a két tőrt. Aki meghalt vagy alszik, nem több, mint egy kép. Gyermek szeme fél csak a falra festett ördögtől. Ha vérzik, bemázolom vele az őrök arcát. Vegye vérüket a vér. Kikopog. Mi van velem, hogy minden zaj ezt? Milyen kész ez? Kitépi a szeme. Nem mossa. Neptunusz óceánja ezt a vért. Nem. Előbb festi át kezem a roppant vizeket, hogy a zöld mind piros legyen. Piros már az én kezem is, de volna a szívem fehér szégyen. Kopognak a déli kapun. Menjünk szobánkba. Amit tettünk, egy kevés víz lemossa, s akkor könnyű lesz, hogy cserben hagyott téged az erő. Megint kopognak, védj háborúha. Hogyha hívnak, ne lássák, hogy még fent voltunk, és ne tépelődj, hogy számol. Hogy ezt tudom? Bár magamról ne tudnék! Kopog fel, Duncan! Ó, bár megtehetnék! Micsoda kopogás? Ha a pokol kapusa lennék, megőszülhetnék a kulcsforgatásban. Beelzebub nevében ki az? Egy gazda lesz, aki felkötötte magát, meg gazdának ízégezik a
Aratás. Jókor jössz. Hoztál el itt török között, mert tisztán jól megizzasztanak a tettedél. Ki az egy másik ördög nevébe? Biztosan egy csircsavar ügyvéd, aki mindkét serpenyőbe bármelyik ellen képes volt esküdni. Úristen, mennyit csalt, hazudott, mégse tudta magát becsűrni, csavarni a mennyországból. Na, bújj be, csircsavar. Ki az? Aztán egy angol szabómester érkezett, aki még a szűk francia nadrágból is tudott annyiból kilopni. Befelé szabolít, aztán jó tüzes lesz a vasalót. Nincs egy nyugodt perc. Ki vagy? Pokolna túlságosan hideg ez a hely. Nem is játszom tovább a sátánykapusát. Habár úgy véltem, jól lesz beereszteni minden mesterségből egy néhányat, aki a rózás ösvénye az öreg tűz gyönyöre felé andalog. Mindjárt jövök. Ne tessék megfeledkezni a kapusról. Oly későn mentél aludni, barátom, hogy most így későn ébredsz? Második kagasszaig itt dogáltunk. Vinni, uram, 3 nagy dologatja. És legfőképp melyik 3 dolognak? Isten úgyse, uram, az orrfestésnek, az alvásnak és a vizelésnek. A ringyókodást, uram, csábítja és kábítja. Felpiszkálja a vágyat, de cserbe hagy a végrehajtásnál. Ennél fogva kiadós a bivászotra, csak ugyan rá lehet mondani, hogy csűrcsavarosan és rókamód viselkedik a ringyósággal szembe. Gyártja és rontja, birizgálja és elsikasztja. Rábeszél, de elbátortalanít tőle. Talpra állítja, de kicsinálja, hogy nem bírjon állani. Következésképpen orránál fogva vezeti álmában, de mikor beugrott a lefekvésbe, ő maga megugrik. Na, ma éjjel téged jól beugrott. A szégyenleten is meg tudta tenni, uram. Na, de visszafizettem neki a szégyenemet. Bár emelgette néhányszor a lábszára, majd de mindig sikeresen lerókáztam magamról. Jó reggel, ször. Jó reggelt nektek is. Nem tudom, a király felkelte. Még nem. Leszek bátor beszólni, ez a határozott parancs. Ma megy a király. Úgy rendelkezett. Viharos volt az éj. Ahol aludtunk, kémények dőltek be. És mondják, a szélben jajszó csikorgott és halálos sikor. És rettentő jóslat üvöltött, hogy vad pusztulást és zavart kell ki a fájdalmas idő. A sötét madár éjhosszat szólt, és mondják, lázbetegen rengett a föld. Nehéz éjszaka volt. Megalkotta remek művét a rondás. Szentségtörő gyilkosság tört be az Úr fölkelt templomába, és kilopta belőle az életet. Életet? Őfelsége. Nézzetek meg! És ott csak hiszemetek egy új gorgó, ott. Nézzétek, én hadd hallgassak! Föl! Ébredj, kondulj, vészharang! Gyilkos! Árulás! Alkulizdanád meg! Rajtad! Rajtad, árul halak rohanásnak! Nézd magát a halál! Itt az utolsó ítélet képe! Ki a síratokból? Alkulizdanád meg! Kísértetek, kísérjétek a borzalmat! Mi történt, hogy ilyen iszonyú lárma trombitálja össze a házalvó így szó? Drága léni, nem neked való, amit mondatok. Gyilkosság van, a nőfüle hallja maga a hír is. Bankó, megölték urunkat, királyunkat. Jaj, nekünk itt a házunkban. Borzasztó. Akárhol. De, na, könyörgök. Cáfolj szavaidra és mondd, hogy nem úgy van. Egy órával előbb meghalok. Boldogan éltem. De ettől a perctől semmi értelme nincs a földi létnek. Szemét minden. Halott a becsület. Lefejtve az életbora. És a mennybolt csak a seprővel kérkedik. Megölték királyapátokat. És ki? Úgy látszik, a kamaraőrök. Arcuk és kezük csupa vér volt. Csöpögő tőrüket még törletlenül talált a májukon. Zavarodottan bámultak. Reájuk nem bízta volna ember életet. Most már bánom, hogy dühömben megöltem őket. Megölted? Miért? Ki tud bölcs rémül, terjengedj nyugodt hűs, közönyös!
egyszerre lenni senki! Szeretetem villáma megelőzte a lassú észt! Ott feküdt a király. Ezüst bőrét csipkeként vette az aranyos vér. Sebei, mint kapuk hívták a halált. Ott a gyilkosok tettük színébe mártva törükön alvat vérmocska. Ki higgadt ilyenkor? Akiben van szív szeretni, és erő azt kimutatni! Hát megnyerted. Király Kádor Glémis vagy, ahogy a banyák ígérték. De félek förtelmes jászma volt. Pedig tudod, hogy semmi sem jut az utódaidra, míg én királyok sorának leszek gyökeres apja, ha a szavuk igazság. Márpedig rajtad fényesen bevált. Miért ne biztatna engem is a példád a jóslat sikerére? És miért ne röpítsen a remény? Elég. Ma ünnepi lakomát rendezünk, szőr. Legyen szerencsénk. Felséget parancsa megtiszteltetni is. Örök és törhetetlen lánc köt hozzá. Lovagolsz délután? Igen, királyom. Jó. Elnekés. Ne. Itt leszek, uram. Bankóban a félelmem gyökere. Királyi ellen. Valami ijeszt benne. Vakmerő, de hősi tüze mellett is olyan bölcs, hogy biztosan cselekszik. Az egyetlen, akitől félek. Előtte meging a lelkem, mint mondják, Cézári előtt az Antóniuszé. Megszitta a banyákat is, amiért királynak neveztek, és magáról vallatta. És azok úgy üdvözölték, mint jövendő királyok apját. Meddőkoronát tettek a fejemre, és száraz jogart a markomba, hogy aztán kicsavarja egy idegen kéz. Idegen, nem a sarjam. Ha ez így van, értük mocskoltam be lelkemet, értük döftem le a jámbor királyt, csak értük öntöttem nyugalmam poharába mérget, és örök ékszeremet azért löktem oda az ős gonosznak, hogy ők, királyok legyenek! Ugorj elő inkább, sors! Tard ki tard! Féljünk! Életre, halálra! Nem tegnap mondtam nektek valamit? Tegnap, felsége. No, akkor ugye jól megrágtátok, amit hallottatok, és tudjátok, hogy ő gáncsolta el egykor a szerencséteket, és nem én, mint hittétek. Ezt utoljára jól megmagyaráztam. És kimutattam, hogy hogyan csaptak be, kik voltak az eszközök, és hogy ki bánt velük, és egyebek. Úgyhogy egy gyáva hülye is láthatta belőle, ez bankó műve. Így magyaráztam. Így, és tovább mentem, és új találkozónkon ma erről lesz szó. Hát úgy dúl bennetek a béketűrés, hogy mindez nem izgat. Papos szívetek imába veszi kölykével együtt a jámbort, aki megnyomorított és családostul örökre tönkretett. Férfiak vagyunk. A jegyzékben valóban így szerepeltek. Ahogy az Agár, Pincsi, Vizsla, Kuvasz, Komondor, Uszkár, Kopó és Szelindek mind kutyanévre hallgat, de a rangsor gyorsat is ismer. És jó szimatút, és lassút, és láncosat, és vadászebet. Az szerint, hogy a természetkedje milyen tudás szárt eléjük. Ez adja egyéni nevüket. Az általános megjelölésen túl, épp így az ember. Ha van hát külön helyetek e sorban, és nem a leggyávább, beszéljetek. És én olyan munkát bízok a kezetekre, amely végez ellenségetekkel. Titeket pedig barátságomba láncol. Mert még ő él, egészségünk beteg, halála meggyógyít. Felséges uram, engem annyit
pofozott ez a piszok világ, hogy keserűségemben már se nézem, hogy hol ártok neki. Úgy megtépázott, kínozott a bal szerencse, hogy minden kockára felteszem az életemet. Segít vagy elveszít. Szóval, Bankó ellenség. Az. Nekem is. Az. És oly vészes viszályban, hogy életének minden percet törként szól a szívembe. Elsöpörhetném nyílt csatában, és szemtől szembe, hogy így akarom. De nem tehetem. Bizonyos közös barátok miatt, akiket meg kell tartani. Ezért megsírattam. Pedig magam ütöm el. És azért szíves segélyetek. Sok súlyosabból elfedve a dolgot a népszem el. Meg lesz felség, amit parancsolsz. Bankó. Lelket, ha a mennybe szánták, ma éjjel útra nyitja szárnyát. Mindent veszt, és semmit se nyer a lélek, ha nem ízlik a siker. Jobb annak, akit pusztító dühünkért, mint pusztítania csak kétes üdvért. Mi az, lordom, mindig csak egyedül? Társaságod rémképek, s olyan emlékeinek halva kéne lennie azzal, akit idéz. Ne fájjon, amire nincs orvosság, aminek vége. Átdöftük, de nem öltük meg a kígyót. Beforr és megél. És régi méregfogától tovább remekhet a mi gyönge bűnünk. De hújjon ki ég és föld a keretéből sem, mint féljünk az asztalnál. És oly álmok kínjában verködjünk, amilyenek éjjön teráznak, inkább a halottnál, aki nyugalmunkért nyugodni küldtünk. Mint szakadatlan örjöngésben a lélek kínpadán, dán kell lenn a sírban. Nem gyötri többé a lázról, élet betelt az árulás. Méreg, acél, házi ármány, külső hadőt már semmi el nem éri. Ugyan már dicső uram, simítsd el homlokodra lőjük, s légy jó kedve és friss a vacsora. Az leszek, szívem, légy az te is. Főleg Bankóval bánj figyelmesen. Tüntest ki a szemeddel szavait. Rossz helyzetünk kényszerölj rangunkat, ilyen ízelkésbe fürösszük. És arcunkkal ernyőzzük a szívünket rejtve, hogy mi van benne. Ne beszélj. A skorpiók nyüzsögnek az agyamban. Kedves, tudod, hogy Bankó és Franz él. De Isten képe bennük sem örök. Ez még igaz. Sebezhetők. Örülj hát. Mielőtt álmosan elzümmögi Hekatész haruszárnyú bogara az éj altató jelét. Iszonyú tett történik. Nos, mi készül? Kis cicám. Légy ártatlan a tudásban, és csak a sikernek tapsolj. Jöjj, Baki, és véres és láthatatlan kezeddel húzd át. Tépd szét a nagy írást, amely úgy vacogtat. Fénytompul. A varjú visszaszáll ködös erdejébe. A nap jó népe álomba merül, az éj sötét had a prédára gyűl. Csodálkozol a szavaimra? Csitt. Bűn erősíti a bűnműveit. Jöjj velem. Tudjátok a rangsort! Leülünk! Köszönjük! Egy szó, mint száz is te hozott! Mi magunk szerény házigazdaként közétek megyünk. A lédi a díszhelyen, de remélem ő is köszönt még. Add át, te uram, legszívélyesebb üdvözletem minden barátaim. Él a király! Ezt hogy válaszol szívük a szavaidra? Mindkét sor tele, középre ülök, vígan urak, mindjárt körútra indul a ser. Miért van az arcodon? A Bankó élet. Jobb, ha te rajtad van, mint hogyha benne. Elbántatok vele? Milord, magam vágtam el a torkát. A legjobb gégemet célvai. De az is jó, akinek Franz jutott, ha te voltál, hát remekeltél. Felséges uram, Franz elmenekült. Hát újra hitt a nyavaján. Olyan volnék különben, mint a töretlen márvány, mint a szikla. És korlátlan, mint az ölelő lég.
Most meg rút rémek gondok rá, csak Gúzsa görnyesz, mint roncsrabot. Bankó biztos? Biztos helyen van árokfeneke. Hússebből vérzik hasított felől, és a legkisebbek is halál. Köszönöm. Az öreg kígyót ledöfték. A kis féreg megszökött, mérges lesz az is, de még nincs foga. Menj, holnap beszélgetünk. Férjem, király uram, nem vagy figyelmes gazda. Pénzen adják a vendégséget, ha hiányzik a tessék. Otthon legjobb az étel, másod szívesség a hús, fűszere vagy panga jókedv. Édes vagy, hogy intesz. Jó emésztést a jó étványra, és jó egészséget! Házunkban volna az egész nemesség, ha itt volna a bankó és a kegyelmű. De inkább korrolom, hogy nem szeret, mint sem aggódjam, hogy baj érte. Hogy késik szégyent hoz ígéretére. Tisztelje meg felséget, hogy közénk. Nincs üres hely. Itt a felséged. Hol? Itt felség. Mitől borzadsz, hogy uram? Melyik költök tette ezt? Mit, uram? Azt nem mondhatod, hogy én tettem. Ne rázd úgy felém véres fürtjeit. Menjünk, uram, rosszul lett a király! Vissza, gyermekkora óta gyakran van így. Csak egy pillanat, és mindjárt jobban lesz. Férfi vagy? Az én, s olyan, hogy állom, amiben az ördög belesápad. Gyönyörű. Ezek azok a te rémképeid, ez a képzelt tőr, amely, mint mesélted, Duncanhez vitt. Ez a görcs, ez a rángás, csak hazudja a rémek. Téli tűzhez illik, asszonyi meséhez, melyre nagyanyóból. Mit fintorogsz úgy? Micsoda szégyen, hogyha elmúlt, csak egy üres székre meredsz. Nézd! Nézd! Oda! Mi? Hogy? Mit bánom én, a bólokat beszélj? Ha hulláz és sír így visszaküldő halottainkat, jobb, ha a keseink gyomra temet! Így összetört a hóból! Ahogy itt állok, láttam. Fúj gyanázót. Folyt vér hajdan is. Amikor emberi jog még nem volt a tisztult államőre. Volt azóta is gyilkosság elég, hogy borzalom a fülnek. De akkor, ha kilocsant az agy, meghalt az ember. Azzal vége. Most meg kimásznak a sírjukból 20 gyilkos halállal a fejükön. Iszonyúbb ez, mint maga a gyilkosság. Jó uram, várnak a vendégek. Most veszem észre. Ne lepődjetek meg, barátaim! Furcsa gyöngeség ez, de aki ismer, semmibe veszi. Hanem most már igaz! Mindjárt közétek ülök, bort! Tele! Éljen az egész vendégsereg! Éljen, drága barátunk Bankó, aki nincs itt! Már itt volna! Mindnyájatokra, őre! Mindenkire! Katrány! El innen! Bújj a föld alá! Csontod velőtlen! A véred kiült! Hiába meregeted új rám! Jó urak, vegyétek rossz szokásnak a dolgot, igazán az, csak íme megrontja ünnepünket. Erre mi emberi! Jaj, mint torzomborz orosz medve! Páncélos orszarvú vagy perzsa tigris! Légy akármi, csak ez ne, s arcom, izmom meg se rezdül, vagy támadj fel a sírodból, és hívd ki egy szál kardra a sivatagba, és ha megbúvok, kikürtölheted, hogy kisbaba vagyok! El, szörnyű örny, üres káprázat el! Éj! Hogy elment megint férfi vagyok, maradjatok! A te furcsa zavarod rontja meg a hangulatot. Rám törhetnek élények hirtelen. Mindnyári
És ne is csodálkozzam. Kétségbe ejtesz a saját jellemem felől, ha neked egy ilyen látomás el se fúrja ajcot Spirját, míg engem fejére fest a rémület. Látomás úr? A roham egyre rosszabb. A vita csak dübe hozza. Menjetek, jó ét. Nem fontos a rangsor, egyszerre mind. Jó ét! És javulást a király. Békét mindnyájatok. Azt mondják, vért kíván. Vért kíván. Már beszéltek fák, jártak már kövek. Jós erő, fürkész, bölcsesség. A csókák, kányák. Varjak röptéből kidudta a legtitkosabb gyilkost is. Virrad már? És a nappartadrak melyikük mi? Mit szólsz ahhoz, hogy Macduff nem jött el, bár nagyon hívtuk? Üzettél neki? Még csak úgy hírlik, de majd üzenek. Egy sincs közöttük, akinél fizetett kémem ne volna. Reggel jókorán megyek a vészbanyákhoz. Mondjanak el mindent, bármit. A legrosszabbat is. Akármit. Akármi áron. Most már vesszen értem minden jog. Úgy benne vagyok a vérben, olyan messze, hogy átgázolni és megfordulni egyformán nehéz. Tervek sürgetnek, agyam csupaláz. Gyors cselekvés kell, nem gondolkodás. Aludj. Létünk ereje az a fűszer. Jó. Ágyba át. Bármi megcsúfolt, gyakorlatlanság lámpalázó volt. Újoncok vagyunk még a tettben. Mi dolgotok itt? Titokzatos rút éjféli szörnyek. A kimondhatatlan. A kimondhatatlanra kényszerítlek. Feleljetek! Akármi is az ára! Zúdítsátok bár a viharokat a templomokra! Döntsétek meg a búzát, ki a fákat! Le a tornyot őreik fejére! Míg maga a rontás kifárad, csak feleljetek kérdésemre! Szólj! Kérdezz! Felelünk. Tőlünk akarod a választ, vagy inkább a gazdáit? Hívd! Hadd lássam őket! Kocavér kell még, kocáé, s 9 felfajt malacé, s akasztófán megragadt zsiványzsi. Jöjj, kicsi nagy. Szellem, mutasd meg, ki vagy. Mondd, ismeretlen hatalom. Ne szólj, hogy mit akarsz, tudja jó. Macbeth. Five tánya még vészt hoz rád. Macduff, vészt hoz. Hagyj, elég. Akármi vagy, köszönöm jó tanácsot, az a úr már szemben nem. Még csak annyit, hogy... Nem fogad el parancsolj. Itt a másik, hatalmasabb, mint az volt. Macbeth. 3 fülem, ha volna, rád hallgatom mind. Légy vakmerő, és véres Szilárd, akit asszony szül. Te néked nem árt, nem ártó emberi erő. Légy oroszlán szív, büszke és kevés. Ne bánt, ki miért zúg és lázong, ne félj. Nem győzi soha le ellenség Macbethet, míg a bőrnemi erdő Dunsinane dombjára nem vonul. Akkor soha. Kitobor az erdőket. Hol a fa, amely kilép a földből? Drága szók. Büszke Macbethünk leéli, ami jár. Csak természetünk végez veles az idő. Egyet még, ha már annyit tudsz. Mondj meg dúlt szívemnek. Lesz-e valaha király Skóciában, Bankó sarjából? Elégne többet. Jó, elég. De verjen örök átkom, ha erre nem válaszoltok. Akarom. Kép. Kép. Kép szemének. Kín szívén. Jöjj be, árny. És menj ki, lélek. Nagyon olyan vagy, mint Bankó. El innen, a vakká persel a koronát tüze, és te második aranyomlokú. Olyan vagy, mint az első. És te is harmadik. Mi ez? Gazbanyák. Még egy ugor kis szeme, már 4, nem kell tovább, és így megy ez a végső harsonáig. 7,
De látom, jön már a 8. és tükröt tart, és egész sort mutat, és némelyik 2-s almát, és 3-as jogart tart, irtóztató képes, igaz? Hisz a fürtje véres balkó, mosolyogva mutat rájuk, hogy az övé. Parancsolj, felség. Felség. Nem láttad a banyát? Nem, uram. Nem itt mentek el előtte. Nem, uram. Legyen leprás, amin járnak a szél, és átkozott, aki hinni tud nekik. Lovak dobogtak az imént, ki járt itt? 2-3 futár. Most jött a hír. Macduff Malcolmot szökött. Angliába. Oda, uram. Idő. Elébe vágsz vad terveimnek. Macduff várán fájfor rajta ütök, és kardérre hányom a feleségét, és gyermekeit, és minden boldogtalant, aki a vére. Se nagy szók, se lázkép. Addig cselekszem, míg forró a szándék. Gyere! Már 2 éjszakája virasztok veled, de semmit se látok, ami igazolná a közlésedet. Mikor történt az utolsó olvajárás? Amióta ő felsége táborba szállt, többször láttam, hogy a királyné felkelt ágyáról. Magára kapta a hálóköntösét, kinyitotta a szekrényét, papírt vett elő, összehajtotta, írt, elolvasta, aztán lepecsételte és visszafeküdt. És az egész idő alatt a legmélyebb álom. Az alvás jó téteményeit élvezni, és ugyanakkor az ébrenlét dolgait intézni. Nagy perturbációja a szervezetnek. Azon kívül, hogy árkérést vesz. Nem hallottad, hogy az ilyen lázálmok során nem mond néha valamit? Hallottam, uram, de nem akarok fecsegni a háta mögött. Nekem megmondhatod, és szükséges is, hogy megtedd. Se neked, sem senki másnak. Úgy sincs tanú, aki megerősíteni, mit mondok. De nézd csak! Épp itt jön. Mindig így szokott. És Isten bizony, mélyen alszik. Honnan vette a gyertyát? Az ágyánál volt. Mindig világnak kell érnie mellette. Így parancsolta. Nézd, a szeme nyitva. De belül csukva van. Mit csinál most? Hogy dörzsöli a kezét? Mindig így szokott. Mint a kezeit mosná. Láttam már, hogy egy 4 órán át folyton így tett. Még mindig itt egy folt. Figyelj csak. Beszél. Megjegyzem, amit mond. Elátkozott volt, mondom, hogy tűnj el. 1, 2. Itt a cselekvés ideje. A pokol sötét. Fúj, férjem, katona vagy és félsz. Mit félni, hogy megtudják, mikor senki sem kényszeríti számadásra a hatalmunkat? De ki hitte volna, hogy az öreg emberben még annyi vér van? Hallod ezt? A Fájfitánnak felesége volt. Hová lett az asszony? Ez a kéz már nem tisztul meg soha többé. Ne tovább, férjem, ne tovább, ezzel a riadozással mindent elrontasz. Tovább. Olyan dolgokat utána önket nem kellett volna. Olyanokat beszélt ki, hogy nem kellett volna annyi szent. Ég tudja, mit nem tud még. Még mindig érzem a vérszagát. Arábia minden fűszere nem édesíti meg már ezt a kis kezet. Úgy sóhajtozik. Iszonyú teher nyomja a szívét. Testének minden királyi díszéért nem kéne a szíve. Jól mondod. Bár csak ő rámutatnám, hogy jól van. Ilyen betegség nem fordult elő a gyakorlatomban.
Ismertem ugyan alvajárokat, azok mind jámboron az ágyukban haltak meg. Most meg a kezed, és védj hálóruhát. Még egyszer mondom, Bankót eltemették, nem jöhet ki a sírjából. Ágyba, kopognak a kapun. Jöjj, add a kezed. Amit csináltunk, nem lehet visszacsinálni. Ágyba. Mondok, hírek sziszegnek. Szörnyűtet, szörnyű zavart kelt. A betegkedésüket, párnákba gyónya titkait. Pap kell ide, nem orvos. Örök Isten bocsáss mindnyájunknak. Távolíts el mindent, amivel kárt tehet magában, s vigyázz rá szüntelen. Jó éjszakát. Szemem elborzott, és agyam megállt. Szólja. Nem merek. Nem kell több jelentés, hadd szökjenek mind! Amíg az az erdő a hegyemre nem hág, nincs mitől félned. Málkon? Kölyök. Tán nem anya szülte. Sorstudó szellemek mondták nekem látnokok. Ne félj, Macbeth, kit anya szült, neked nem árt. Elkét színű tánok. Szökjetek csak az angol szibaritákhoz. Lelkem király és erős a szívem. Nem mar kétség és nem rász félelem. Pokol pörköljön barnára, te lisztarsz, te hökkent libaszem, mi baj? 10 000. Liba, te dög! Katonák. Pofozd vörösre a félelmedet, te lilion májú puja, miféle katonák? Bocsásson meg, felség. Az angol hadsereg. Hord el a pofád! És a betegünk? Doktor. Nem betegség. Rémképek zűrzavarral örli a nyugalmát. Ebből gyógyítsd ki. Nincs orvosságod a lélekre? Nem tudod a gondot tövestől kitépni, az agyba írt kínt kimosni, és a zsúfolt szívből valami édes feledés ellenmérgével elűzni a rosszat, amitől úgy szorong? Ilyenkor a beteg a legjobb orvosa maga. Akkor a kutyának kell a tudományot. Több lovast! Te, doktor. Elhagytak a tánok. Na, siess már és kuráld ki a bajából, hogy erős legyen és épp, mint egykor. És én föltapsolom még a visszhangot is, hogy tapsoljon neked. Szakítsd le. Senna. Rebarbara, vagy mi jó most az angolt hazahajtani? Itt vannak, tudod? Felséget parancsaiból értesültünk időnként. Föllobogozni külső falainkat, jönnek, zúg a hír! Erős tornyaink csak nevetik az ostromot! Ha nem szökik hozzájuk annyi árulónk, szemtől szembe megütköznénk velük és hazahajtanók. A félelem ízét alig érzem. Valamikor érzékeim vacogtak egy éji hangra és egy szörnyű hírtől. Minden hajam szála az égnek állt és reszketett, mint hogyha élne. Jól laktam az iszonnyal, és a borzongás agyam meghitt lakója többé nem izgat. Meghalt a királynő, milord. Halt volna meg később. Erre a hírre ráértünk volna még. Holnap, és holnap, és holnap. Tipegve vánszorok léptünk a kimért idő végső szótagjáig. És tegnapjaink csak bolondok utilámpása voltak a porhalálban. Húnykék úrtolánk, az élet csak egy tűnő ány. Egy szegéri pacski, egy óra hosszat dúlfúr, aztán elnémul. Egy elmebeteg meséje. Zengő tombolás, de semmi értelme. Hírviszket a nyelveden, ki vele? Kegyes királyom, olyasmit kéne a saját szememmel, de alig bírom. No, csak ki vele? Őrt álltam a hegyen, Burnham felé figyeltem, és úgy láttam, hogy az erdő egyszerre megindult. Hazudsz, bitang! Üssön le haragot, ha nem úgy van. Nézd meg magad!
3 mérföldnyi körbe jön, mondom, jön az erdő. Ha hazudtál, az első fán fogsz lógni élve, amíg meg nem aszal az éhség. S ha igazat mondtál, hát jó, te köss fel engem! Kezdek nyugni. 2 nyelven beszélt a hazug pokol, és igazsága csak látszott. Ne félj, Macbeth, míg a börnémi erdő föl nem jön Dunsinnerre, és most az erdő ellenem indul föl! Fegyverre ki! Gyűlölöm a napsugarát, tőle már romba az egész világ. Szúj szél, jöjj romlás. Riadót! Ha kell, legalább fegyverrel pusztuljak el! Mit vadásztam a nyomorultra, aki csak Zsoldert szurka piszkál? Vagy te, Macbeth, vagy sorguratlan dugom hüvelyébe tétlen kardomat? Ott vagy valahol, az a hatalmas riadó hatalmas prédát ígér. Add kezembe, szerencse! Többet nem kérek! Elgyártam a baladrómait, aki tornyában öl! Amíg van élet, jobb ölni! Áj, pakalkutyáj, áj! Csak te voltál, akit kerülni akartalak? Menekülj! Túl sok véret terheli már is a lelkem! Nem a szám! A kardon felel majd te! De véresebb gazember, mint amilyenre szó lehet! Ne fáradj! Sújts sebezhető koponyákra, engem varázsvéd! Akit anya szült, nekem nem áll! Ezt át kétségbe! Megmondhatja az angyal, akit szolgáltál. Megdáfolt, idő előtt kellett az anyjából kivágni. Átkozott a nyelv, amely ezt mondta. Legjobb erőm megbénul a szavára. Senki se higgyen többé a bűvész pokolnak, amit ígér fülünknek. Megszegi reményeinknek, nem bívok veled! Add meg hát magad, gyávaszín! S 4 virágcsúfja, akit mutogatnak. Póznára festettünk, s odaírjuk, itt látható a zsarnok. Nem adom meg magam! Csókoljam a földet Malcolm előtt, és edessem a csőcserék szitka! Bár Burnham erdélye följött Dunsinnerre, és te! Itt állsz előttem, akit nem anya szült! Na Macduff, gyere! És aki megállt kér, vesz